Sziasztok! Ez egy bejelentő videó lesz. Akkor kezdjük is. Az első, amit be szeretnék jelenteni, az az, hogy új háttér van. Itt fogunk mostantól forgatni, és nagyon kevés ideig fogok beszélni, mert lemerül a kamera mindjárt. Na jó. És azért volt mostanában ilyen ritkán videó, mert hogy nem érünk rá nagyon, meg nem voltunk együtt mostanában, de most többet fel fogunk venni egyszerre, így. Igen, tesó itt bennük lencsászkál, és hamarosan lesz raptúr. Jaj! Szóval igen. Meg írt ki ezt a naplót, és elvarázsolt kommentek is, szóval ennyi lett volna ez a bejelentő videó. Kicsit rövid, na mindegy. Szóval ha tetszett, like és iratkozzatok fel. És ha áprilisig meg lesz április 10-én meg lesz a 29 feliratkozó, akkor húsvéti külön kiadás lesz. Szóval, sziasztok!